baby. Hit it. Szóval így néz ki egy kurva jó burger. Az első a biztonság. Akkor Hero Unboxing. Session még soha nem csomagoltam ki, és jöhet. Csak bemegyek, mert itt hideg van. Ha minden jól megy, még egy naplementét talán is tudok vele kapni, ha fel van töltve az aksi. Hey Siri! Turn lights on! Okay. The hue color lamp 1 is on. Okay. The hue color lamp 3 is on. Kicsit már mindjárt jobb. Kell egy kés. Ez a Banggoodról vásárolt, azt hiszem $2-3. Ez a legjobb. Kurva jól néz ki, és kurva jó kicsi. Ezt imádom benne. Mutatom a legelső generációst, ami még 2010-ből van. Boom! Ez a legelső GoPro. Ő vs. ő. Ő a legelső, ő pedig most. Azért menő. Remélem, hogy van benne egy kis aksi, hogy akkor kipróbálom a naplementére, de francba. Ez nagyon ki van merülve. Ennyi! Semmi más. Jöhet egy kis áron bele, és húzok is ki. Kártyát kisporolták. Gondoltam, hogy nincs benne kártya, de ami a lényeg, hogy amit DJI-hoz veszek, és amit veszek a DJI-tól, például Phantom vagy Osmo, mind a kettőhöz volt memória kártya benne. És az a lényeg, hogy az Osmo az már kicsit, de az is kb. 20-30 percet bír egyfolytában anyagot venni, és hogyha 4K-ban tolod és full minőségben, akkor az azt jelenti, hogy pont 16 GB. És olyan kártyát is adtak mellé, és nem 8 GB-ost, és nem sporolták ki. Ebben még mindig a DJI jó. Ja, most feltöltöm. Kamera bekapcsolása 3, 2, 1, most! Ja, ezen a GoPro. Szuper. És mindjárt naplemente. Ott a naplemente. De kb. Le van késve, vagy... És ez itt a különleges GoPro állványom. Rendben, ez volt a GoPro, most jött az iPhone, figyeld. Boom, ez kéne, hogy a GoPro adja. Ezt egy iPhone adja. Azért lássuk a különbséget. Le is kapcsolom és megyek vissza tölteni. Jelenleg legjobban arra vagyok kíváncsi, hogy milyen a hangom a Sessionnél. Mivel nagyon sok GoPro-nál volt az, hogy doboz hang volt meg a ilyesmi, és az a vlogolni nem lehetett. Persze ez sem egy vlogger kamera, de így ránézésre elég jó minőség lesz. Takarodj innen teljén!